Mondhatunk, Pisti? Mehet. Megy. Mert technikával azért megküzdöttünk, tudom. Mosolyogál, Pesztikám. Én nem tudok mosolyogni, fiam. Ez klassze. És akkor most egy ovation bontunk. És mondom, hogy a Obi az egy onkárt egyébként. Ez elég beteg. 11-es. Nincs késed, vagy? Ollod. Ott az iző. De a toll. Tollal, nylon. Azt hiszem 2 jersey Ez és egy hány autó. csomag van ebben? 20 vagy 16 óra ilyesmi. Na nézzük. És te velem mondod a 40 csomagot. Te szoktad, nem? Figyelj! Bocsánat, fiú. Szakértő munka folyik itt komolyan. Volt már New Yorkod. Valami volt már New York. Hát végén kiválogatjuk, ha? Na nézzük. Ki az? Összeragadva. New York. Francis, Steve Wade, Francis. Arenas, Robinson, James. LeBron Nem James. sorszámozott, tudom, ugye? Nem, ez nem. LeBron James. Ha nem akarja valaki Előbb közben nekem? mondani? Aha. Akartam kérdezni. Előbb sem. Na lehetettem egy ilyen profilt. Igen. Jött egy jersey. Chris Wilcox. Sonic. Chris Wilcox. Chris Wilcox. Luther Head, Sean Marion, Desmond Mason. És Desmond tényleg az Mason. alapokat sorolja? Azt nem kell, most ki az egy. Dwight Howard, Dwight Howard. Magic Man. Jordan, Jordan. Kwame. Össze vannak ragadva. Igen, nem mai darab. Tony Parker. Kobe. És Kobe. De most már James. LeBron. LeBron James. Na, LG. Jó, jó. Pisti vagon. Jaj! Ray Allen, Ray Allen. Ray Eye. Channing Frye. Channing Frye. Nem mindegy. Te úgyse ismered Pisti. Most igazolt a Clevelandbe Egyébként egyébként. igen, ez tök jó. Abban van valami. Több üres helyzete lesz, mint Orlando. Meg több gyűrűje. Esélye legalábbis nem lesz rá. Shaq. Ki az? Shaq. Hogy ki az? Hát nem ismered meg? Hát de hülye, innen nem látom. Ez nem semmi kijött a White Howard alul. Hol? Dwight Howard alul? Hol? Gold Standard. Jött van. Ez itt Brownie? Brownie. Igen. Ki az? Marbury. Marbury. Erre kigondolom, hogy most már csak mérjük kell. Ebben van AU? Vagy jersey? Van? Lehet. Mi? Lehet Lesz benne. egy ahol lesz benne garantáltan. Búza. Anyád, az első bostonos. Carter. Az az ennyi New Jersey. Igen. Kasszáz, bazd meg. Ja, van már 2 ahulja, ez Sean Gallia meg egy Egyik jersey. Mason Plumlee. Hoppá, ahul. Ki az? Marquis Daniels. Milyen? Méltán Pacers. híres. Pacers? Mondjuk látszott legalább 1 vagy 2 évet. Mondjuk annyiban jó. Pacers! Marcus Daniel. Még egy Boston nő. Azt takarodjunk. Chris Webber. Jefferson. Egyik legszebb bézlapok egyébként ezek. Az ovation nem csak ez, hanem az De összes van ovation. jersey is? A Reflection Most húzzunk meg egyet, nem látod? 2 volt már. Vagy jersey és egy aut. Itt oda. De gold szerintem. 99-ig számozott Ginobili. Gino!
Ez jó. $4. $4. Igen, lehet, hogy 3, de 0,99-re megy az eBay-en. Kettő, ha nem túl drága a shipping. Körülbelül. Na, rookie. Duke, JJ Redick. Az nem rossz lap. És ez kihez? Meddig sorszámozva? 999, azt hiszem. Hát 10-12-t tud szerintem. BV. Kihez megy a gyúkos? A gyúkos? Hát nem, Az nem Orlando gyúkos, Magic. nem Az gyúkos, Orlando mert Magic. megfordítod és ott van rajta egy kidraftod, de tudod, Orlando. Orlando. Dwight Howard, Lakers, Andrew Bynum. Nem, Tyrus Thomas, bocsánat. Ez Bulls. Chicago. Ez Bulls. Bulls, ilyen kis Bulls. 2 évig jó volt, 2 évig jó volt. Mi kettő ment ez ugyan? 3-ig? Meddig volt jó? Hát amíg a Bullsban volt. De ott se végig, mert engedték. Még egy Kobe, már ilyen van, nem? Kobe. Mennyi van még? 3? Pisti, vedd már ezt ki a fejem elől, légy. New Jersey, Steven. Ennek kijöttek a garantáltak már belőle. Igen? Egy jersey volt, a 2? Egy? Egy jersey még talán lesz benne. Készül. Megredi. Szóval Jersey. Anyád, végre magasztom. Mi? Nincs több jersey. Ez nem volt. Mi? Vége, le is lőheted. Köszönjük szépen a figyelmet! Persze,